Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ez a jóslás március 8-án jelenik meg. Ezen a napon van a Nemzetközi Nőnap. A Nőnap alkalmából most ezt a jóslást készítem, itt látható Vénusz születése, és ez jelenti a nőiességünket. Vénusz szimbolizálja a szerelmi témákat is. A jóslást úgy hívom, a te belső istennőd, és itt a nőies energiáról van szó. Ez egy általános kivetés, de most megrendelheted, mint kedvezményes jóslást, ezen a héten, meg jövő héten ezt a jóslást védikus asztrológiával együtt 10.000 forint helyett 6.000 forintért, ahol kivetem a kártyát, és belepillantok a születési horoszkópodban, megnézzük Vénusz bolygó energiáját, és kitérek a párkapcsolatra, a szerelmi témákra is, sőt, ha tudod az ő születési dátumát, akkor elküldheted, így összetudom hasonlítani a horoszkópotokat, és ez az akció, jóslás és asztrológia hozzá most 6.000 forintba kerül. És megnézzük most, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt tulajdonképpen a szerelem áll itt a középpontban. Tehát ez a fő téma jelenleg és a közeljövőben. De mielőtt ti találkoztok, mielőtt ő kimondja azt, hogy szeret téged, valamit le kell zárni, valamit lezárni a múltból. Ez lehet egy kapcsolat, ez lehet érzelem is, mint például a félelem. És ha ez le van zárva, ez a negatív befolyás, vagy negatív érzelem, akkor lesz itt közeledés, találkozás, és itt a csillagok szerencsét hoznak. A csillagok jelentik a bizalmat is, hogy minden úgy lesz, ahogy ez a csillagokban le van írva. Itt látható a közeledés, a kisfiú tartja kezében ezt az arany érmét, az jelenteti az anyagiakat, vagy a munkahelyet, egy új kezdetet, ami a párkapcsolatot illeti, ez lehet anyagi segítség, vagy az, hogy ő értékel téged. Itt ez a kép utal az érzelmekre, és utal a múltra. Ez egy romantikus kép. Az is lehet, hogy valaki visszatér a múltból hozzád, vagy valaki gondol rád a múltból. Érdekes az is, hogy ez a kép jelenti a víz elemét, az elképzeléseket, a vágyakat, az érzelmeket, és ez a kép jelenti a föld elemét, a reális dolgokat. Tehát ez az elképzelés megvalósul. Itt kell a belső egyensúly, és ez elérhető, hiszen itt ez az angyal segít, ez a belső harmónia. Lesznek változások. Elhagyjátok az egyik partot, evesztek az új part felé, de az még nem látható, mert mielőtt odaérkeznétek, itt ez a kártya jelenti azt, hogy előtte még le kell zárni valamit. És itt van a kimenetel, a 10-es szám jelent egy új kezdetet, amikor egy új periódus kezdődik az életetekben, és itt látható a család, a szeretet, a szerelem, a boldogság. És mi várható a következő 3 hónapban? Március, április, május. Itt vannak még korlátozások,
sebzett emlékek a múltból, pontosan erről van szó, hogy ezeket kell itt lezárni. Aztán majd javul a helyzet, ez a férfi közeledik hozzád, jelenti a tűz elemét, a bátorságát, a lelkesedését, a szenvedélyeket, itt látható az ő sikere, és te, mint hölgy, elfoglalod a helyedet az ő lelkében, az ő szívében, hiszen itt a víz eleméről, érzelmekről van szó, és az ő életében te vagy itt a királynő. És ez volt az általános jóslás, amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy feljelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, és ha gondolod, meglátogathatsz a Facebook oldalon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a maja kalendáriumról. És én kívánok egy szép nőnapot mindenkinek, nagyon sok szeretettel, Denderám!